Mit mond a bibliai profécia a jövőnkről? Milyen események fognak bekövetkezni a jövőben? A Science Direct című kiadvány 2020. júniusi számában megjelent egy cikk, amely felhívta a figyelmet a COVID-19 világjárvány következményeire. A szerző azt írja: biztosan megváltoztatja a békénket, az életünk menetét és természetét. Érinteni fogja a társadalmi, gazdasági, a kommunikációs, a környezeti és különösen a magánéletünket. Azok, akiknek van bátorságuk, hogy olvassanak a sorok között, megláthatják azt a válságot, ami felék tart. Munkanélküliség, gazdasági válság, az emberi szabadság korlátozása, zavargások, mindezek egy minden eddiginél nagyobb rosszhoz, diktatúrához vezetnek. Ki gondolta volna néhány hónappal ezelőtt, hogy minden, ami felépült, egyetlen éjszaka alatt összedőlhet? 2000 évvel ezelőtt, amikor az idők végére tekintett, Jézus Krisztus feltárta azt a példanélküli állapotot, amely jellemezni fogja az emberiséget a történelem utolsó pillanataiban, amely megelőzi az ő visszajövetelét. Ő mondja: mert olyan nagy nyomorúság lesz akkor, amilyen nem volt a világ kezdete óta mostanáig, és nem is lesz soha. A földön kétségbe esnek a népek tanácstalanságukban. Hogy lesz akkor, amikor nem csak egy világjárvány, hanem többféle gazdasági, politikai, társadalmi, ökológiai katasztrófa fog egyszerre rázúdulni az utolsó nemzedékre? Nincs összehasonlítási alapunk. Jaj, jaj, jaj a föld lakosainak. Az emberek, mondja Jézus, megdermednek a félelemtől és annak sejtésétől, ami az egész földre vár, mert az egek tartóerői megrendülnek. Az egyre fokozódó globális zűrzavarban a jelenések proféciái betekintést engednek a jövő rejtelmeibe, optimistán megvilágítva a kiutat, egy kapaszkodót adnak, amely támogatást nyújt és irányt mutat. Ez Istentől származó biztosíték, habár az ember kizárta őt a bolygó irányításából, ő mégis kezében tartja a történelmet. Minden tudásában látja a jövő eseményeit a jelenben. Ugyanakkor az ő minden hatóságában a megváltás felé vezeti azokat, akik keresik őt. Követve a jelenések proféciáit, a bölcsek képesek lesznek életmentő döntéseket hozni az előttünk álló extrém helyzetek közepette úgy, ahogyan Jézus Krisztus proféciája Jeruzsálem pusztulásáról megmentette az akkori keresztényeket. Akkor és ott Jézus feltárta a tanítványok előtt egy számukra személyesebb eseményben azt, ami számunkra az egész világ sorsát vetíti előre. Ő mondta: amikor pedig meglátjátok a pusztító utálatosságot, ahogy Dániel próféta megmondta ott állni a szent helyen, aki olvassa, értse meg, akkor azok, akik Judeában vannak, meneküljenek a hegyekbe. Az akkori tanítványoknak ez a profécia ellentmondásosnak tűnt. Hogyan menekülj egy ostrom alatt lévő városból? A történelem feljegyzi ennek az eseménynek az elképesztő teljesülését. Krisztus után 68. szeptemberében Szíria kormányzója Cestius Gallus együtt a mennydörgő 12-es légióval körülvette Jeruzsálemet, hogy leverje a zsidók lázadását. A római zászló a pusztító utálatosság, vagyis a római sas jelvénnyel a tetején ott volt a városfalak előtt. A sas a Biblia leírásában a pusztító utálatosság. Felfedezték a tanítványok a jelet, amelyet Jézus adott, hogy hagyják el a várost. De hogyan menj ki? Lehetetlen az ostrom miatt. Ekkor történt az, ami teljességgel érthetetlen. Bár a légiósok már a harmadik védőfalon is átjutottak,
készülve arra, hogy a templom sétányának falát lerombolják, Gallus hadvezér elrendelte a város ostromának csökkentését és a csapatok kivonulását. Isteni jelnek tekintve a zsidók üldözőbe vették a rómaiakat, lemészároltak mintegy 6000 légióst. Miközben a győzelem híre zsidók tömegeit vonzotta a Szentváros felé, csordultig töltve Jeruzsálemet, a keresztények egytől egyig elhagyták a várost, Pellába menekültek, a Péra hegységbe. Mivel tudták és követték a prófécia üzenetét, akkor, amikor a római csapatok visszatértek 2 év múlva és elpusztították Jeruzsálemet, egyetlen keresztény sem volt a több mint 1 millió áldozat között. Ugyanígy a Jelenések könyve hordozza a menekülésünk kulcsát a végső nemzedék szabadulása érdekében. Ahhoz, hogy megértsd a Jelenések könyvének proféciáit, szükséges meghatározni a szimbólumokat, amelyek színezik az események kibontakozását. Anyagokat, állatokat, sárkányt, szarvakat, számokat, szeleket, vizeket, angyalokat. Szimbolikája az, amely teljes mértékben megkülönbözteti a Jelenések könyvét Nostradamus 4 soros verseitől, vagy Baba Vanga jóslataitól, mivel ezek értelmezése nincs az emberi fantáziára hagyva, hanem maga a Biblia azonosítja számunkra, ahogyan majd látni fogjuk a következő részekben. Ezen szimbólumokról egy lista található a videó leírásában. A tény az, hogy a Jelenések könyvének proféciái nem szórnak felénk össze-vissza üzeneteket, mint valami össze nem illő mozaik részeit, hanem ellenkezőleg teljesen összefüggő, egységes láncolatként kötődnek egymáshoz, így teljesítve a legigényesebb elvárásokat is. Ebből adódóan nem értelmezhetőek egymástól elválasztva, csakis a prófétai ív teljes egészében. Ahhoz, hogy megértsük a teljes prófétai ívet, szükséges, hogy visszamenjünk az időben, mégpedig a Krisztus előtti 6. századba, és kutassuk ezek eredetét a Dániel próféta könyvében. Ugyanaz a Dániel, akit maga Jézus említett az előbbiekben tanulmányozott proféciában. Ezt követően néhány lépést megtéve elérkezünk a mi időnkhöz és a végső válsághoz, amikor a profécia íve Jézus Krisztus visszajövetelével véget ér, ahogyan mondja az apostoli hitvallás is. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Arra hívlak, hogy járjuk végig közösen a bibliai Jelenések könyvének proféciáit, hogy megértve ezeket, felkészülhess az előttünk álló drámai eseményekre. Ne felejts el feliratkozni és aztán a csengőre kattintani. A viszontlátásra!